2017 őszig Romániában versenyzett a K1 küzdősporttal két éve foglalkozó 22 éves tavaly kickbox EB-t nyert Koncz Attila, aki már a Thai Box világ és Európa bajnok Kunkli Tivadarral dolgozik együtt, beindítva profi küzdősport karrierjét is. A duó következik a további tervekkel. Sziasztok, jó reggelt kívánok! Szia, jó reggelt! Attila, 22 éves vagy, és ugye bő két éve foglalkozol a K1-gel. Hogy alakul ez ki nálad, hogy terelődtél ebbe az irányba, hogy K1-es versenyző legyél? Őszintén gyermekkorom óta mindig szerettem a küzdősportokat, csak nem volt lehetőség. Aztán amikor már felnőttem, megteremtettem magamnak, és így könnyebb volt úgy edzeni. Tivadar, hogy jött létre ez a találkozás, és egy K1-ben kezdőbbnek számító tanítvány, az hogyan formálható? Hát egy úgy jött ez létre ez a történet. Ezelőtt egy két évvel volt lent hozzám Attila, érdeklődött, hogy hát ő foglalkozik ezzel a küzdősporttal, lejött hozzám edzeni, és akkor ott kezdődött a barátságunk. Uh-huh. És ugye azóta ő képezte magát, messzebb volt tőlem, és elég jó eredményeket elért, tényleg tehetséges a srác, és akkor most találkoztunk megint ugye, ahogy eltelt a két év, és hála az égnek olyan szponzorokat találtunk, hogy tudunk együtt dolgozni. Uh-huh. Tudják segíteni a munkánkat, és hát megnézzük azt, hogy hova tudunk eljutni. A határa csillagoség? Hát vannak elképzeléseink, tehát a Glory-ba szeretném mindenáron, tehát egy ilyen két éven belül eljuttatni, tehát ahhoz sok állomás van még, tehát több meccsek vannak még előttünk, amiket ugye az évre már ki is tűztük, lesz ebben Németország, Franciaország, tehát meg kell csinálni azt az amatőr múltat, hogy egyáltalán a Glory-hoz oda tudjuk. Hogy utána jöhessen a profi jelen. Igen. Attila, azt mondd meg, hogy milyen Tivadarral a közös munka, valami miatt vele akartál dolgozni, eltelt ez a két év, és aztán egyre intenzívebb lett. Mennyiben és hogyan kellett megszoknod őt? Hát igen, mindig vele akartam dolgozni, mert nekem mindig egy példakép volt ebben a küzdősportokban, mert amilyen eredményt elért, az ritka. Hát az edzések vele mondhatni durvás. Igen. Tényleg, de ez az út a sikerhez. Uh-huh. Úgy érzem, hogy tényleg itt az edzés az edzés, nem hogy beszélgetünk, vagy képeződünk, vagy edzünk, és érzem, hogy ez az út, ami a sikerhez vezet. Voltatok már januárban az egyik küzdősport ős hazában, Thaiföldön is edzeni. Milyen pluszokat ad egy ilyen edzőtábor a partnerek minőségében, fontos? Hát ugye én, amikor elkezdtem ezt a Thai Boxot annak idején, még annak idején a Tölgyesi Csabánál kezdtem, egy ilyen 5-10 évet eltöltöttem itt a magyar bergekbe, és rájöttem arra, hogy ugye Thai Boxot csinálok, de Thaiföldet még látni se láttam. Uh-huh. Mindig ugye megnéztem az ő felvételéket, az enyémet, és akkor láttam a különbségeket. És akkor jött az ötlet, hogy hát jó lenne akkor most már egy thaiföldi edzővel, és olyan szerencsém volt annak idején, hogy sikerült egy jó edzőt találnom, és a mai napig tartom vele a kapcsolatot, és ugye teljesen, amikor oda kimentünk, teljesen tényleg más világ. Megmutatták, hogy az miről szól. Amikor például engemet ez a thaiföldi edző meglátott, mondta, hogy jó, azt mondja, Tivor, amit te csinálsz, azt mondja, 4000 évvel ezelőtt verekedtek így a thaiföldiek. Tehát, hogy 4000 év lemaradását kellett behoznod? Pontosan. Az viszonylag gyorsan kellett akkor pörögni, igaz? Ráadásul most pont az Attilával is, ahogy dolgozunk, pont ott vagyunk, hogy ugye, amit ő hozott magával, azt ugye már nem engedem csinálni, amit én mutatok, azt meg még nem tudja úgy. Uh-huh. És mondtam is neki, hogy nem kell aggódni, mert a kettő között vagyunk még. Én ugyanígy voltam annak idején, amikor a thaiföldivel elkezdtünk dolgozni, és most ugye kimentünk oda, és ez azért volt jó, ez a kinti thaiföldi munka, hogy láss azt, hogy mennyivel másabban dolgoznak ezek az emberek. És hogy akkor itt a feladat 4-5 ezer évet kell behozni, igen. Vagy még többet. Vagy még többet esetben. Repülnek az évek. Azt mondnak, hogy azért ez frusztráló, gondolom elsőre, amikor az ember odaáll, van magáról egy képe, hogy mit akar, milyen tudása van, és akkor lerombolják, és azt mondják, igen, hogy ez felejtsd el, mert ez nem lesz jó semmire, amit eddig tudtál. Hát azt én tudtam, hogy hosszú az út, hogy feljussak a célomig. Nekem is mindig ez a Glory versenysorozat volt a célom.
és hosszú az út, de tudom ezt, hogy amit Tivadartól tanulok, az biztos, biztos, hogy biztos jó lesz. Téged idézlek, Tivadar, 2015-ben azt mondtad az akkori fiatal generációról, hogy egysíkúak, egy-kettő van, aki kiemelkedik a többi közül, nem szeretnek megszenvedni a sikerért. Változott az elmúlt években erről a véleményed? Vagy változatlanul az Attila típus ritka? Tehát én mindig is arra törekedtem, hogy próbálnék tényleg egy utódra rátalálni. Uh-huh. Ami azt jelenti, az utód, hogy ne olyan legyen, mint a többiek. Tehát mindenki ugyanazt a rugást csinál, ugyanazt a izét. Ez Attilának is elmondtam, azért vagy egyéniség, más csinálsz, mint a többi. Tehát arra törekszünk most is, hogy ne egysíkú legyen, hanem meglegyen a munka mögötte, viszont mást akarunk mutatni, mint a többiek. Tehát a nagy utánzók nem érdekelnek téged, nem. Az egyéniségek. Mindig keresed. Az egyéniségek, így van. Ebben a fiúban benne van akkor ez a potenciál? Igen. Mi múlik, hogy kijön-e belőle? Hát a munkán. Tehát azt én megmondom őszintén, amikor ugye elkezdtük ezt a munkát, hát egy ilyen 2-3 hónap volt benne, vagy inkább 2 hónap, hogy mikor megy el, mikor szökik el. Uh-huh. Mert ugye a múltra visszatekintek, sok ember volt a kezem alatt, hát hamar megszöknek az emberek. Ugye amit mindig, akkor is mondtam, hogy ugye a fiatalok nem szeretnek dolgozni, tehát megszenvedni a történetét. A sikerek kellenének, de a szenvedés az nem. Ki kéne kerülni az utat, Igen. Uh-huh. Mit tartasz most a legfőbb erősségednek? A legfőbb erősségednek, amire lehet építeni, amit már nem kell lerombolni, amit tényleg jónak tartasz magadban? Hát a kondíció. A kondíció? Ez a 3 hónap alatt, amióta Tivaddal együtt dolgozunk, az szerintem mégis főtt különbség van, amilyen volt és amilyen most. És úgy most a technikák, az új technika, ezeket mi most tanulásban vannak. Eddigi pályafutásod alatt értél már el szép sikereket, hogyha most ezt elfelejted, és azt mondod, hogy Tivadarral együtt mi lesz az első legnagyobb hegycsúcs, legnagyobb csúcs, amit meg szeretnél mászni, akkor mi az első nagy célod? Az első? Hát most hétvégén van egy gála, amely egy profi meccs, amin nyerni megyünk, ott nyerni akarok, és úgy így minden versenyt nyerni szeretnék. Értelek, a végére értünk. Tivadar, még annyit mondjál meg, miután versenyzőként valóban legendává váltál a magyar küzdősportban, edzőként is ezek az ambícióid? Edzőként még többet szeretnék nyújtani, tehát én mindig azt szoktam mondani, amikor valakit megtanítok, ő benne tovább élek. Tehát, hogyha őt tovább föl tudom vinni azokra a sikerekre, akkor én soha nem fogok meghalni. Ez egy nagyon szép elképzelés és hitvallás, úgyhogy akkor ennek jegyében hajrá előre. Köszönöm nagyon szépen, hogy itt voltatok. Mi köszönjük.